középmotoros, hidraulikus fékes, nyomatékszenzoros, komoly hatótávú városi cirkáló. Ez a Towroll Urbano 3, egy remek árértékarányú pedelec bringa. Nem kell ezt cifrázni, mivel a járgány az magáért beszél. Az Urbano 3 egy keresztüllépős vázzal ellátott, ritka, kényelmes bringa, ami egy egészen értelmes 1080 eurós áron kínálja azokat a luxusokat, amiket ennél sokkal drágább bringákon szokott látni az ember. Kezdve a hajtással, ez egy 250 wattos, 70 Nm-es Ananda motor, ami a pedálok között kapott helyet. Ebből a pozícióból segíti majd a tekerésünket, és itt meg kell jegyeznem, hogy ez egy pedelec bicikli, tehát nincs rajta gázkar, és önálló hajtással egyáltalán nem rendelkezik, ez csak segíteni fog nektek tekerni. A hajtás egy hagyományos láncon keresztül fut majd a hátsó kerékbe, ahol is egy 7 sebességes Shimano váltó fogja könnyíteni az életünket. Ennek a váltónak a bovdenjét megfigyelhetitek a váz hátsó részén, elől azonban ez és az elektronika is a vázon belül fut, majd egy nagyon letisztult megjelenésért. A kerekek 27,5 colos, 2 col vastagságú felfújt Kenda gumikat használnak, amiket elől-hátul hidraulikusan aktivált tárcsafékek állítanak majd meg 160 mm-es féktárcsákkal. Ez egyébként az első alkalom, hogy középmotoros biciklit használok, és bár nem tudom, hogy mire számítsak, meglepően nagy az eltérés ez és egy hagyományos elektromos bringa között. Ugye a középmotoroknak pont az lenne a lényege, hogy az agymotorokkal szemben ez része a hajtásláncnak, és éppen ezért a váltót használva tudjuk befolyásolni, hogy nagyobb legyen a nyomaték, vagy nagyobb legyen a maximális sebesség. Ez valami, amit nem kellett eddig egyetlen bringánál sem figyelnem, de elképesztő különbségeket mutatott egyébként még ezzel az apró 200 wattos teljesítményével is, szóval le a kalappal, és őszintén bejön a dolog. Persze mielőtt nagyon elmélyednénk az utazásban, nézzük, hogy hogyan is néz ki a bicikli. Ahogy említettem, egy átlépős vázat használ, ami mivel veszítene a merevségéből a motor elhelyezése miatt, kapott egy kis megerősítő tartóelemet, hogy erős, masszív jószág maradhasson. A felfelé ívelő oszlopban van az akkumulátorunk, amely egy kulcs segítségével egyébként el is távolítható. Jó napot kívánok! Tovább haladva elérünk az első villához, aminek állítható a keménysége is zárolható, hogyha arra lenne szükségünk. A kormány magassága is állítható lesz, és annak a kialakítása is ez a kényelmes, meghajtott forma, ami egy nagyon jó pozíciójú utazást tesz lehetővé. Az ülés is egészen tághatárok között állítható, és ahogy láthatjátok, egy csomagtartót is kapunk a hátunk mögé. Ez utóbbi elsőre úgy néz ki, mintha csak egy ponton lenne rögzítve mindkét oldal, de ez csak illúzió. A csomagtartó strukturális stabilitásához a hátsó sárvédő is hozzátartozik. Ezzel a lendülettel rá is térnék a vezérlésre, ami ebben az esetben erre a kis kontrollerre van egyébként limitálva. Bekapcsoljuk, láthatjuk, hogy a kijelző az elképesztően világosan tud világítani, de valami, amit sehol nem hirdetnek az oldalon, hogy transzreflektív a háttérbevonata. Ezt úgy kell elképzelni, mint azokat a régi számológép kijelzőket, hogy minél erősebb a beérkező fény, az annál jobban látszik, hogy mi van megjelenítve a képernyőn. Nem tudom, hogy miért nem ilyen az összes bicikli kijelző egyébként, mert ez szerintem 10/10-es, és ezt akarom mindenen. 3 gombunk lesz, a bekapcsoló gomb az még emellett a kijelzőn megjelenített információt tudja változtatni, illetve van egy pluszunk és egy mínuszunk, ugye nyilván amivel sebességfokozatot tudunk váltani, a plusz gombot, hogyha hosszan nyomjuk, akkor lámpát kapcsolunk, és hogyha a mínuszt elkezdjük nyomni, akkor sétáló módba tudjuk rakni a bringát. Viszont látásra! A plusz és mínusz gombokat folyamatosan nyomva belépünk egy ilyen belső menübe, ahol ki tudjuk választani, hogy mérföld vagy kilométer megjelenítést szeretnék a képernyőre, meg tudjuk nézni, hogy hány másodperc múlva kapcsoljon ki, hogy milyen fényre jelenjen a háttérvilágításunknak, illetve, ahogy láthatjátok, hogy mi legyen a maximális sebességünk, ami nem állítható. Tehát ez most 32-re fel van emelve, ez a max valamiért, és továbbra is csak 25-tel tud menni. Szóval ennek semmi értelme nincs, hogy ezt állogatom. De akkor beszéljünk arról, hogy milyen volt utazni vele. Nos, az ülés az kifejezetten kényelmes, a helyzet, ahogy ül az ember is egyébként baromi jó, a kormánynak a magassága és az, hogy állítható. Én igazából úgy fogalmaznám meg, hogy nagyon kellemes volt utazni vele. Most nyilván limitálva vagyunk az első felfüggesztésre, szóval megvannak a limitjei annak, hogy milyen gödröket és repedéseket fogunk tudni kényelmesen átszelni, és mik azok, amik már ennek egy kicsit a túlzás kategóriájába esnek. Magyarul, hogyha nagyon magyaros utak környékén laktok, akkor ez nem lesz a legsimább ride, de tehát igazából szerintem egy városi cirkálónak ez egy tökéletesen elfogadható felfüggesztés, amivel itt rendelkezünk.
és nyilvánvalóan nem kell tőle elvárnunk azt, mint egy offroad bringától. Pontosabban elvárhatjátok tőle, de akkor egy, búcsúsok vagytok, és kettő, akkor csalódni fogtok. Miért tennétek ezt magatokkal? Itt van egy komoly gödör, amivel engem lenyűgözött, hogy felvitt a dombon. Azon az emelkedőn, amin az 1200 wattos Engve X26 is csak nagy erőlködés árán juttatott föl. Talán ez mutatja meg a legjobban, hogy a középmotor, együttműködve a hátsó váltószerkezettel, mennyivel jobb erőt ki tud fejteni, mint egy egyszerű agymotor. Őszintén le a kalappal. Lefelé jövet a féket is jól le tudtam tesztelni, és bátran mondhatom, hogy még lejtő lefele is gond nélkül megállít majd. De jöhet az egyik legfontosabb mérce, mennyit ment el velem egy töltéssel. Nos, a gyártó az 120 km-t ígér, de ezt azzal megcáfolja, hogy elmondja ők hogyan mérték, és mint kiderült, ők síktalajon egy 75 kg-s utassal folyamatos haladás mellett mértek ennyit 15 km/h-val. Mi az Isten? Most én normál budapesti közlekedéssel, kihasználva a maximális 25 km/h sebességet, 57 km-t tudtam megtenni ezzel a biciklivel egyetlen töltéssel. Ez az érték ez nyilván messze van attól, amit ők ígérnek, de emlékezzünk, hogy én mindent föl szoktam szorozni. Most nyilván egy középmotoros bringát nem tudom, hogy hogyan kell felszorozni, mert ez az első alkalom, hogy találkozok vele, de én egy minimum 80 km-t jósolok egy 75 kg-s utas esetében, és ezzel még lehet, hogy alá is lövök. Szóval, őszintén leszek veletek, szép értékeket hoz a bringa. Na most a szituáció az az, hogy ez az egy értéken van, mert nem lehet változtatni a sebességet, és más felhasználás sem nagyon tudok rajta demonstrálni, szóval, ja, van ez az egy számunk, de ez egy városi cirkáló bringa, szóval jó van ez így. A világítás még nem említettem, ez elől-hátul is nagyon szép, világos, szeressük látni, azonban hátul van valami, ami egy hatalmas kihagyott zicser. Nem látszik, amikor fékezünk. Valamiért a bringa nem használja a fékszenzorokat a hátsó lámpa irányítására, ennél fogva pedig hátul csak akkor van fényünk, hogyha a világítás be van kapcsolva. És ha húzzuk a féket, ha nem, ezt mögöttünk senki nem fogja látni. Nagy hiba. Vicces, mert talán ez az egyetlen dolog, amiben be tudnék kötni. A bringának a használata az nagyon kényelmes volt, az alkatrészekkel nagyon is meg voltam elégedve, itt általánosságban a jobbat kapjuk, hogyha van olyan opció, hogy gondolok a motorra, fékekre, hasonló dolgokra. Szóval, ja, én teljes mértékben meg voltam vele elégedve, és így most már tényleg egy kicsit tágabb látással tudom azt mondani, hogy megértem, miért volt annyira leszólva a Duoc C29 egy pár héttel ezelőtt. Az a bringa az valóban ég és föld különbségre van ettől, és elmondom nektek, nem ez a föld. Szóval szeretném megköszönni a figyelmeteket, és szeretném megköszönni a Geekbuying-nak, akik elküldték nekem ezt a bringát. Link hozzá ott van a leírásban, hogyha szeretnétek egy ilyet vásárolni. Azt kell, hogy mondjam, meg tudom érteni, hogyha erre esne választásotok. Szeretném megköszönni emellett egyébként még húgomnak, hogy segített felvenni ezt a videót ismételten. Ő egy elképesztő asset egyébként ebben a munkafolyamatban, szóval dankeschön. És még egyszer mondom, hogyha tetszett a videó, lájkolni tessék, innen tudom, hogy szeretitek a két keréken futó tartalmakat. Na legyetek jók és sziasztok!